Jó emlékezni. Itt mögöttünk egy mentőautó áll. Sajnos azok a mentőautók, amik a jugoszláviai háború idején eltűntek, mert megtaposták őket, azok azért jó szolgálatokat tettek akkortájt, hisz jó néhány katona, több száz katona köszönheti az életét annak, hogy a frontról a Máltai Szeretett Szolgálat mentőautói áthozták ide Magyarországra őket a délvidékén található kórházakba, és életet nyertek. Persze másképpen is keresték az életet emberek. Amerikából kaptam egy telefont, hogy Vukovárban a templom alatti pincében 7 ferences szerzetes található, meg kell őket is menteni, ki kell őket szabadítani. Vukovár akkor körül volt a szerb hadseregtől körülvéve, és meghökkentett a kérés, hiszen Vukovárban nem csak ezek a ferencesek voltak, hanem még mások is, és hála Istennek ilyenkor hirtelen szoktam gondolkodni, és azt mondtam, hogy hát meg kell próbálni, valóban az élet az megmentendő, de akkor a többieké is, nem csupán a 7 ferences, és így történt egy sajátos kirándulás. Körülnevettek a szerb katonák Vukovár előtt egy 5 kilométerrel, ahol a frontvonal húzódott, hogy na hova. És mondtam, hogy hát megyünk életet menteni. Na, nem ilyen egyszerű dolog ez. És elvittek a generálishoz, sikerült találkozni vele. Ez is egy csoda, hiszen addig soha senkit nem fogadott, 5 perces beszélgetésből lett egy 40 perces találkozó, ahol azt hiszem, hogy legyőzetett ez a generális, pedig állítólag nagyon kemény ember hírében állt, viszont én láttam a szemében egy könycseppet, amikor mondtam neki, hogy az én szövetségesem legyőzhetetlen, és megkérdezte, hogy ki az. Gondolom arra készült, hogy majd ő le fogja győzni. Mondtam, hogy Jézus Krisztusnak hívják. Nem mondott egy szót sem, hanem megjelent egy könycsepp a szemében. Na, Jézus Krisztus megint győzött, gondoltam én magamban. És a kérésemet meghallgatta, és teljesítette is. Azt kértem tőle, hogy a utolsó támadás előtt engedje ki azt a 4500 civil embert, aki még ott maradt a városban, ezekkel a ferencesekkel együtt. És erre igent mondott. És úgy gondolom, hogy az életben ezek a történetek a legfontosabbak, mert mégiscsak Isten rendezi az emberi történelmet, és általunk úgy tűnik, hogy néha jó dolgok is történnek. Én ezt a vukovári történést ezek közé sorolom, és ebben az egyik főszereplő, ez a szerb tábornok volt, aki engedte magát legyőzni Jézus Krisztustól.